kint harangoztak. Megkezdődött az új év, az 1823-as. Mint a függöny szétválásakor a gongütés, ez indítja meg előttünk is a cselekményt. Egy kis alföldi faluban, kiskőrösön egy parasztházban, amely semmiben sem különbözött az ország ezer meg ezer parasztházától, egy kicsi, fekete hajú asszony fölkiált, vajudik. Végre bentről gyermeksírás hangzott. Fiú született. Ő volt, akire vártak, akit a történelem kiszemelt. Mi lesz belőle? Bár tudjuk, izgatottan kísérhetjük végig még egyszer sorsát. Itt születtem én ezen a tájon, az alföldi szép nagy rónaságon. Ez a város születésem helye, mintha Dajkán dalával von tele. Most is hallom-e dalt, elhangzott bár. Cserebogár, sárga cserebogár. Itt, ahonnan messze kell utazni, míg az ember hegyet láthat, itt a szép alföldön, itten élek én most megelégedéssel, mert időm vidáman, boldogságban töltöm. A sok ugrándozás alatt kifolyt a tinta, foltja megmaradt. Megyeri elbúsul, kedvét szegi neki a folt, mivel csak egy kabátja volt. Lenn az alföld tengersík vidékén, ott vagyok hon, ott az én világom. Ej, mi a kő? Tyúkanyó, csend a szobában lakik itt bent. Lám csak jó az Isten jótád, hogy fölvitte a Ken dolgát. A likra tette tenyerét abba. Csak vár, hogy jön talán a csap, s a csap nem jött. És a pap morgott, de mi az ördögöt csinál? Hol a pokolban marad az a csokonai Vitéz Mihály? Mi az a nap? Nem is nap az tulajdonképp. Ugyan mi hát? Hát semmi más, mint egy nagy szappan buborék. Valami óriás fiú kifújja reggel keleten, és szétpatar este nyugaton. És ez minden nap így megyen. De még a csárdák is ugyancsak hallgatnak. Csaplár és csaplárné nagyokat alhatnak, mert a pince kulcsát akár elhajítsák. Senki sem fordítja feléjük karudat. Elmerengek gondolkodva gyakran, és nem tudom, hogy mi gondolatom van. Átröpülök hosszában hazámon, át a földön az egész világ. Szegény atyánk, ha ő úgy nem bízik az emberekben, jégre nem viszik. Mert ő becsületes lelkű, igaz. Azt gondolá, hogy minden ember az. Nyári napnak alkonyulatánál megállék a kanyargó Tiszánál. Ott szép vagy alföld. Hol a kis túr siet beléje. Legalább nekem szép. Mint a gyermek anyja kevelére. Itt ringatták bölcsőm, itt születtem. Itt boruljon rám a szemfödél. Itt domborodjék, a sír is felettem. Egész úton hazafelé azon gondolkodám, miként fogom szólítani rég nem látott anyám. Mit mondok majd először is, kedvest, szépet neki, midőn, mely bölcsőm ringatá, a kar terjeszti ki. Ahelyett, hogy ábrándoknak élek, talán jobb volna élnem a jövőnek, s gondoskodnom? Miért gondoskodnám? Sors, nyisd nekem tért,
Hadd tehessek az emberiségért valamit. Itthon sokkal jobb ízű én nekem a fekete, mint máshol a fehér. Meghalni az emberiség javáért, mi boldog, milyen szép halál, szebb s boldogítóbb egy hasztalan élet minden kémámorait. Zúgva, bőgve törte át a gátot. Beszél a fákkal a bús őszi szél. Halkan beszélget, nem hallhatni meg. Vajon mit mond nekik? Beszédire a fák merengve rázzák fejöket. Dés est között van az idő, nyújtózom a pamlagon, végig, kényelmesen, keblemre hajtva fejecskéjét, alszik kis feleségem mélyen, csendesen. Szabadság, szerelem, e kettő kell nekem. Szabadság, szerelem, e kettő kell. Hely, de megismert az Isten engemet, hogy elhagytam a vitézi életet. Poéta lett belőlem, csak poéta. Ott talán már káplár volnék azóta. Sehogy se tudom. Azt hiszitek, hogy talán a borim? Sokan vannak. Ne hívjék, hogy a borrokem nem szokott megártani. Mint a kutyák, úgy ugatnak. Színésszé lettem. Megkapám az első szerepet. Én a szerepben jó ízű, szívedből nevetém. Szamarak, dicső erény, téged de tanuljalak meg, menj a pokol fenekére. Hogyha mint koldus járod be a földet s kész menedéket, kérj akárhol, csak ne tőlem, szívem nem fogad be téged. S bánjatok szépen vele, tanuljátok meg, tanuljátok meg, mi a költő. Hely, Debrecen, ha rád emlékezem, sokat szenvedtem én te benned, és mindamellett oly jól esik nekem, ha rád emlékezem. A nagy férfi átolvasta verseimet, lelkes ajánlására kiadta a kör, s lett pénzem és neve. Rómában Cassius Valék, Helvéciában Tell Vilmos, Párizsban Demoulin Camille. Itt is leszek tám valami. Nem testen történt, amit hallotok. Ott így regényes dolgok nem történnek. A társaságnak úri tagjai szekérre ültek, és azon menének. Oda benn a kutyakaparóban, így forog a világ. Ma olvastam Tolkien. Még nyílnak a völgyben a kerti virágok, még zöldel a nyárfa az ablak előtt. De látod a mottan a téli világot, már óta kará el a bérci tetőt. Nem, ez nem az ő hibája, ő magyarnak születék. A magyarok istenére esküszünk! Ijaz. Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszek! Jogot te! Ember jogot a népnek! A királyokat! Itt rákemtek a századot, lemossuk a gyalázatot! A magyarok istenére esküszünk! Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszek! Énekeltem és írtam azt, amire lelkem istene ösztönzött.
lelkem istene pedig a szabadság. Szégyen rád, lecsendesült, ez szabadságát nem bírta ki. Yeah.